Sziasztok! Ebben a videóban a NIM játékokkal fogunk megismerkedni, azon belül is két feladatot nézném meg. Ebből az első az, hogy határozzuk meg a jó lépéseket, hogyha van 4 kupacunk, melyeknek a mérete 23, 37, 43 és 57. Maga a játékszabály az, hogy két játékos van, felváltva lépnek, és az nyer, aki utoljára vette el tetszőleges számú elemet. Magán a játékon belül ahhoz, hogy nyerhessünk, matematikai úton ki tudjuk számolni azt, hogy melyek azok a lépések, amelyek nekünk jók lesznek. Adott egy tetszőleges kiindulási állapot, ez jelenleg látható, és minden egyes állapotról el lehet dönteni, hogy ez egy győztes vagy egy vesztes állás. Ezt fogjuk első körben ellenőrizni. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogyha vesszük a számok kettes számrendszerbeli alakját, tehát első körben a 23-at, a 23-at, hogyha elosszuk 2-vel, akkor a 2 megvan benne 11-szer, viszont van még egy maradékunk. A 11-et 2-vel osztva megvan benne 5-ször, itt is egy a maradékunk. Az 5-öt 2-vel osztva megvan benne 2-szer, marad az 1. A 2-t 2-vel osztva megvan benne 1-szer, maradék a 0. Az 1-et 2-vel osztva nincs meg benne 1-szer sem, itt maradék az 1. És visszafele olvasva megkapjuk, hogy a 23, az kettes számrendszerben feléve 1, 0, 1, 1, 1. A többi számmal is hasonlóan járunk el. A 37-et 2-vel osztva 18-at kapunk, maradt az 1. 18-at 2-vel osztva 9-et kapunk, nincs maradékunk. 9-et 2-vel osztva 4-et kapunk, maradt az 1. 4-et 2-vel osztva 2-t kapunk, maradt a 0. 2-t 2-vel osztva maradt az 1. Nincs maradékunk, 1-et 2-vel osztva 0-t kapunk, és maradt az 1. Tehát a 37, az kettes számrendszerben úgy néz ki, hogy 1, 0, 0, 1, 0, 1. Ezek után a 43, az 2-vel elosztva 21-et kapunk, maradt az 1. A 21-et 2-vel osztva 10-et kapunk, maradt az 1. A 10-et 2-vel osztva 5-öt kapunk, nincs maradékunk. 5-öt 2-vel osztva 2-t kapunk, maradt az 1. 2-t 2-vel osztva 1-et kapunk, nincs maradékunk. 1-et 2-vel osztva 0-t kapunk, és maradék az 1. Tehát a 43 az 1, 0, 1, 0, 1, 1 lesz kettes számrendszerben. Legvégül az 57, ezt 2-vel osztva 28-at kapunk, maradt az 1. A 28-at 2-vel osztva 14-et kapunk, nem maradt semmi. 14-et 2-vel osztva 7-et kapunk, nincs maradékunk. 7-et 2-vel osztva 3-at kapunk, 1 a maradék. 3-at 2-vel osztva 1-et kapunk, 1 a maradék itt is. 1-et 2-vel osztva pedig 0-t kapunk, és maradt az 1. Az 57, az pedig 1, 1, 1, 0, 0, 1-ként fog szerepelni kettes számrendszerben. És mondtam, hogy ezt le tudjuk ellenőrizni, hogy ez egy nyertes vagy egy vesztes állás-e. Ezt úgy tudjuk megcsinálni, hogyha vesszük a kettes számrendszerbeli számokat, és egy úgynevezett NIM összeadással összeadjuk őket, akkor ha az eredményünk az, hogy 0, akkor mi egy olyan állásban vagyunk, ahonnan csak rossz állásba lehet lépni, így hogyha az ellenfelünk is tudja a NIM játéknak ezen matematikai oldalát, akkor garantáltan veszítünk. Ezzel szemben még, hogyha olyan állásban vagyunk, ahol az a NIM összeg ez nem 0, akkor a győzelem a miénk. Maga az összeadás az úgy néz ki, hogy akárcsak a 10-es számrendszerben, mikor írásban adunk össze, haladunk szépen sorba a kisebbtől a nagyobb helyi értékek felé, és itt most nem olyan értelemben vagyunk az összegre kíváncsiak, mint ahogy a jól megszokott összeadásban, hanem itt most azt nézzük meg, hogy egy helyi értékeket hány darab egyes van. Elsőnél, hogyha a legkisebb helyi értékeket adjuk össze, akkor azt kapjuk, hogy 4 egyes van egymás alatt. Hogyha párosok egyest kapunk, tehát jelen esetben a 4-et, akkor a NIM összeadásban ez nullaként fog szerepelni, ha pedig páratlan sok egyest kapunk, akkor pedig egyesként. Ezért lett itt a 4 darab egyes, mivel párosok egyesről beszélünk, nulla az összege. Ezek után látjuk, hogy 2 darab egyesünk van, tehát ott is nullát kapunk. Ezek után megint 2 darab egyesünk van, tehát nullát fogunk kapni. Ezek után megint 2 darab egyesünk van, tehát az összeg az itt is nulla lesz. Ezek után megint 2 darab egyesünk van, tehát az összeg az itt is nulla.
és látjuk, hogy a legnagyobb helyi értéken, ott az egyik számnál nincs is számjegy, a másik háromnál viszont egyes van, tehát itt 3 darab egyesünk van, ami páratlan szám, tehát ezért itt az összeg az 1 lesz. Látjuk, hogy amit kaptunk, az nem egy nulla szám, ugyanis van benne legalább egy egyes. Ebből adódóan ez egy olyan állás, ahonnan lehet jó állásba lépni. Ez pedig a következőképpen tehető meg. A játékszabályok azt mondják, hogy egy kupacból el kell vennünk tetszőleges számot. Ugye nekünk 4 kupacunk van, tehát 4 lehetőség van erre. Dönthetünk úgy, hogy az első kupacból veszünk el, a másodikból, a harmadikból, vagy pedig akár a negyedik kupacból is elvehetünk. És ahhoz, hogy megkapjuk azt, hogy mennyit kell elvennünk, ugyanúgy segítségünkre lesz ez a különös összeadás, ez a NIM összeadás. Azt, hogy mennyit kell elvennünk, azt úgy tudjuk megkapni, hogy összeadjuk a maradék 3 ismert számot, tehát az első esetben a 37-et, a 43-at és az 57-et adjuk össze, akkor megkapjuk az 1-1-0-1-1-1-et, mint összeget, tehát ennek a 3 számnak, a 37-nek, a 43-nak és az 57-nek. Ez a szám lett maga az összege, tehát ha mi az A helyére ezt a számot írjuk be 10-es számrendszerbe, akkor mi egy olyan számot kaptunk, amit hogyha hozzáadunk a másik 3 számhoz, akkor azoknak a NIM összege az 0 lesz. A B esetben a 23-at, a 43-at és az 57-et adjuk össze. Itt eredményül az 1-0-1-et kapjuk. A C esetnél a 23-at, a 37-et és az 57-et adjuk össze. Itt 1-0-1-1-et kapunk eredményül. És legvégül pedig a 23-at, a 37-et és a 43-at fogjuk összeadni. Itt pedig 1-1-0-0-1-et kapunk eredményül. Ha ezeket visszaváltjuk 10-es számrendszerbe, akkor azt kapjuk, hogy az első esetben 55, a második esetben 5, a harmadik esetben 11, és végül az utolsó esetben pedig 25-öt kellene, hogy kapjunk. Tehát akkor a 23, 37, 43, 57-es állásból nekünk az egyik lehetőségünk az, hogy az 55, 37, 43, 57-be lépjünk, de viszont ez nem lehetséges, ugyanis a kupacokból mindig csak elvenni tudunk, hozzátenni nem. Emiatt ez az esetőség kiesik. Ezek után, ami jó lehet, az viszont az, hogy a 37-et lecsökkentjük 5-re. Szintén jó az, hogy a 43-at 11-re csökkentjük, illetve az is jó, hogy az 57-et pedig 25-re. És ezzel meg is kaptuk, hogy az első feladatból, amik zölddel vannak színezve, azok voltak a jó lépések, ami pirossal van színezve, az pedig a rossz lépés volt. A következő feladatban hasonlóan NIM játékot játszunk, mint az előbb, viszont most meg van csavarva a feladat azzal, hogy az ellenfelünk kivett egy cukrot a 78-ból, és a maradék cukrot azt nekünk kell úgy 2 részre osztanunk, hogy garantált legyen a nyerésünk. Tehát az biztos, hogy az egyik kupac mérete az 1 lesz, a másik 2 kupac méretét viszont nekünk kéne meghatározni, úgy, hogy a 3 számnak a NIM összege az ugye 0 legyen, hiszen akkor mi fixen egy jó pozícióban vagyunk, tehát ebből az állásból csak rossz állásba léphet az ellenfelünk, és ezt fogjuk megnézni, hogy hogyan lehetséges. Ugye adott az egyik kupacunk, az 1 lesz, a másik kupacunk az X, a harmadik kupacunk pedig Y, és ugye amit mi el akarunk érni, hogy az 1-nek, az X-nek, meg az Y-nak a NIM összege az 0 legyen. Ez alapvetően csak akkor lehetséges, hogyha vagy az X, vagy az Y, ugye mivel a kupacok mérete nincs megkötve, hogy az X vagy az Y legyen nagyobb, ezért mindegy, hogy melyik változót nézzük, de ugye az egyiknek egyenlőnek kell lennie a másik 2 kupacnak a méretével. Tehát az 1 és az X NIM összegének, annak meg kell egyeznie az Y NIM összegével, tehát hiszen akkor tudjuk elérni, hogy a 3 kupacnak a NIM összege az 0 legyen. Tehát, hogyha ezt kihasználjuk, hogy az Y az egyenlő lesz X plusz 1-jel, akkor azt kapjuk, hogy a 78 az egyenlő 1 plusz X plusz 1-jel, azaz a 78 az egyenlő 2X plusz 2-vel, tehát a 2X az egyenlő 76-tal, amiből megkapjuk, hogy az X az 38. Így akkor az az állás, amiből indítanunk kell a játékot ahhoz, hogy mi nyerjünk, az az 1-38-39-es állás. Ha ellenőrizik a kapott eredményt, az 1, a 38 és a 39 NIM összege, azt a 2-es számrendszerben átváltjuk és rendezzük magát az összeadást, akkor tényleg megkapjuk, hogy az eredmény 0, tehát ez ténylegesen egy jó állás volt, ahonnan csak rossz állásba tudunk lépni. És ezzel végére értünk a második feladatnak is.